87.8 Rádió Érdefem 87.8, és ez természetesen a Kívánság műsor. Én a műsorvezető Bukor Dani vagyok, köszöntök mindenkit, és elindult a hétvége indító műsorunk, benne pedig már is vendégként köszöntöm Király Elnorbit. Szervusz, üdvözöllek itt a stúdióban. Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást. Na, hát mesél, hogy telt a napot, tehát kezdjük így ezzel, hogy ugye felkészültél, itt meséltél nekem már a hírek alatt, mielőtt ide érkeztél volna, mivel telt a napot? Hát mielőtt ide érkeztem volna, keltem gyorsan reggel 6-kor, egy kicsikét ráncba szedtem magamat, utána pedig elindultam egy fotózásra, friss új képek, új autogramkártya és ilyen dolgok miatt. Az 9-től tartott délig, akkor utána gyorsan hazaruccantam, egy kicsikét kifújni magamat, lebédelni, ami nem ebédelés volt, mindegy ilyen uzsonna, meg ebéd között, tök mindegy, és onnan pedig gyorsan átszáguldottam ide hozzátok. Igen. Egyébként milyen pontos voltál, tehát nem jellemző a sztárokra az interjú alanyokra, tehát ezért külön is köszönet. Én attól kapok hülyet, hogyha nem tudok valahol odaérni pontosan, úgyhogy... Igen? Aha, ez nekem egy nagy ilyen fóbiám. Na hát, mondjuk ez egy pluszpont. Na, minden esetre figyelj, akkor szerintem csapjunk is bele a lecsóba, Amondó vagyok. Ugye a tisztelt közönség, tehát a hallgatóink is végül is az anyagcsatornán keresztül, tehát a Magyarország egyik legnagyobb csatornáján, televíziós csatornáján keresztül ismerhettek meg, méghozzá egy tehetségkutatón keresztül, ahol is egyébként elég sokáig szárnyaltál. Mesél egy picit nekem, hogy végül is hogy indult ez, vagy milyen megfontolásból kezdted el magát akár a jelentkezés, vagy mondjuk a zenei pályát? Hát alapvetően a zenei pálya az kamaszkoromban idézőjelbe téve kezdődött, ugyanis volt 2 zenekarom, amiből az egyikkel eljutottunk egy fellépésre. Egyre? Utána feloszlottunk. A másikkal viszont tovább jutottunk, ott egy próbát értünk meg. Hát figyelj, gratulálok, figyelj! Utána ugye már én elkezdtem zongorázni tanulni, mert így jöttek ugye a zenei dolgaim, hogy mindenféleképpen valahogy a zenével szeretnék foglalkozni. Uh-huh. De hát ugye az igazából nem ment ki belőlem, hogy én a színpadon álljak, és előadó művészi tevékenységet folytassak. Ezt az álmomat nem adtam föl, ugye tehetségkutatók jöttek, mentek, de amikor elindultak, nem volt hozzá bátorságom, később már nem volt hozzá kedvem, aztán amikor indult az említett anyacsatornán az első széria, akkor azt mondtam, hogy itt olyan zsűri van, meg ez egy olyan színvonalú műsor, ahova, hogyha jelentkezek és elküldenek, akkor egyrészt olyan emberek küldenek el, akik értenek hozzá, vagy pedig, hogyha bent tartanak, akkor annak valószínűleg valami oka csak van. És akkor végül is így lehet, tehát benn maradtál, bejutottál, igen. És milyen volt? Tehát igazából hirtelen az egyszerű emberből végül is egy egész ország megismert téged, tehát ezt hogyan lehet feldolgozni? Milyen adrenalin dolgozott benned? Hát nem tudom, lottót még nem nyertem, úgyhogy ahhoz nem tudom hasonlítani. Majd nyersz, és akkor figyelj, feleszettünk, vagy figyelj, inkább okay. 70-30 mit szólsz hozzá. Nekem 70, neked 30. Testvériesen? Bátyus és öcsike. Hogy mondjam, talán ezt felfogni, meg feldolgozni talán igazából annyira nem is lehet, mert legalábbis nem tudom, nekem még annyira nem sikerült elképzelni, hogy milyen az, amikor, mit tudom én, több százezer ember, vagy több millió, nem tudom mennyi emberről beszélünk, de rengeteg emberről, hogy annyian kíváncsiak rád, annyian rajonganak érted, szeretnek, és egyszerűen ez egy akkora dolog, és egy akkora volumenű valami, amit nem tudsz megfogni, nem tudod elképzelni sem, hogy milyen lehetne így idézőjelben 2 kézzel megtartani. Úgyhogy felfoghatatlan, de kimondottan nagyon-nagyon jó érzés, és tényleg, ahogy mondod, adrenalinnal tölti fel az embert, meg tényleg, hogy érdemes csinálni. Vannak olyanok, akik kíváncsiak rád, vannak olyanok, akikért érdemes csinálni. Egy kérdés, ami kimaradt az előző körből most, hogy mi volt az első, amire gondoltál, amikor már biztos volt a bejutásod? Tehát mi volt az első mondat, ami elhagyta a szádat, hogyha ez publikus és nem tiltanak le miatt? amikor bejutottam az élőbe? Igen. Első mondatom nem volt, mert azt hiszem, hogy jól elbögtem magam.
és amikor kimentem a kamerákon kívül, akkor volt ez a meg itt hasonlók. Az szép, az szép. Úgyhogy nagyjából így nézett ki a dolog. Az is egy olyan lépcső az embernek az életében, főleg aki tényleg egy ilyen pályára szeretne menni, ami egy akkora dolog, amivel hirtelen ott nem tudsz mit kezdeni. Nem tudod fölfogni. Nagyon sokan támadják egyébként a tehetségkutatókat, tehát mindig megkérdezem, tehát hogyha a tehetségkutatós interjú alany származik, illetve jön be hozzám, hogy valóság alapja van, tehát igazából, tehát már mint úgy a tehetségkutatónak, hogy nincs megjátszva, tehát a frankon vére megy a történet, tehát nincsen előre megírt forgatókönyv. Hát tehát, hogy most kiesik ki nem esik ki. Jó, hát tudom, hogy mindig, tehát papírforma szerint úgyis, hogyha így lenne, akkor sem mondhatnád, de na. Papírformáról nincsen szó, de alapvetően szerintem, hogy mondjam, ez tehát nem a szavazók döntenek? A szavazók döntenek, mert mi értelme lenne, hogyha logikusan belegondolsz, voltak már olyan nyertesek bizonyos tehetségkutatókban, amikből, hogyha most tényleg csak üzleti szempontokat nézel, nem biztos, hogy épp az adott csatornának, és most nem feltétlenül az anyacsatornáról beszélünk, nem biztos, hogy annyi haszna lett volna, mint például a 6. helyezettből. Ez mondjuk tény, tehát biztos, de ne feszegessük ezeket a húrokat. Inkább folytassuk a te karriereddel. Tehát véget ért, tehát most kicsit ugrok, véget ért a turné, illetve nem is a turné, bocsánat, az élő show. Tehát végül is elértél egy szép helyezést, utána érkezett az anyacsatornától a turné, gondolom, tehát azon részt kellett venni, és hogy alakult, tehát végül is milyen volt elkezdeni nem egyes számú turnét csinálni, tehát egy turnét is szevasz, hanem végig, tehát folyamatosan megállás nélkül menni, és az emberek szeretetét élvezni. Jó. Figyelj, tényleg amikor fönt vagy a színpadon, és amikor tényleg egy olyan helyen vagy, ahol olyan közönség van, akik tényleg szeretnek, akkor azt mondod, hogy nem akarsz lejönni a színpadról. Lekopogom, de tényleg a legtöbb hely egyébként ilyen. Nagyon sok jó dolog van benne, de azért egy idő után azon veszed magadat, hogy mit tudom én, saját magadra nem jut annyi időd, a körülötted lévő emberekre nem jut annyi időd, ami probléma is, nem is probléma, a dologban igazából a kulcs megtalálni szerintem a középutat, hogy... Az nagyon nehéz, tehát sokan keresik. Rettentően nehéz igazából, de valakinek vagy sikerül, valakinek vagy nem. Teljesen igazad adok. Tehát akkor véget értek a turnék, mármint az a féle, és elindult az egyéni karriered. Tehát most arról mesél, hogy mi készített arra, hogy akkor egyéniben csináld ezt a pályát, és nem mondjuk bandával vagy hasonlókkal, mert ugye van egy értes hangod, amit megszerettettél egy országgal legalábbis, meg egy bohókás természeted, amit folyamatosan adásról adásra mutattál a tévénézőknek, illetve hát utána a hallgatóknak egyaránt. Igen. Mondjuk erről majd úgyis még fogunk beszélgetni, biztos. Mert azért úgy, hogy változik a világ, meg változnak, tök mindegy. Ezt majd kitárgyaljuk. Változik a világ. Hát ugye amikor elindultunk ugye az adás után, nagyon sokat mentünk, közösen gáláztunk, nagyon sokat mentünk ugye egyedül. Az, hogy egyedül csináltam a karrieremet, elkezdtem egyedül, volt zenekarom is, ami igazából, amit nem szeretnék okokat feszegetni, de mindegy, abba maradt. Próbálkoztam nem egyedül is, most pedig szintúgy nem egyedül vagyok, viszont most egy olyan téren mozgok, amit majd meghallgatnak a kedves hallgatók. Így van, és akkor át is robolom tőled a szót, hiszen ugye hoztál nekem egy vadonatúj slágeredet, méghozzá a Szeretlek, Utállak című nótát. Erről egyébként jobban kibontakozhatsz majd a dal meghallgatása után, hiszen akkor a hallgatóknak is ugye adunk némi esélyt arra, hogy elmondják a véleményüket, amíg itt vagy a stúdióban. Mit szólsz hozzá? Megbeszéltük. Jó, és akkor egyébként még egy olyan gyors kérdés, ez a dal mikor készült el? Tehát nagyon friss, nem? Hát
2 hónapos talán. 2 hónapos. Ez nem az eredeti dal, hanem ugye Philly Music nevű csapattal karöltve csináljuk ezeket a dalokat. Megcsináltuk az eredeti dalt, valamint ők utána ezt megremixelték, és most ezt hallhatjátok. No, hát akkor hallgassuk is meg, ez továbbra is a 87.8, és természetesen benne pedig Király Norbi vadonatúj száma, a Szeretlek utállak premierben. Csak nektek! Nézek
87-8 rádióért, és természetesen továbbra is a vendégünk, Király Norbi. Hát figyelj, tuti volt ez a sláger, tuti volt. Most már mesélhetnél egy picit, hogy milyen megfontolásból váltottál stílus. Tehát ekkora stílusváltást nem hiszem, hogy remélt sok ember tőled. Sőt, mi több, igen, csak sokan meg is lepődtek. Egy ismerősen mutatott be a Feeling Music nevű csapatnak, ahol igazából volt ugye egy közös ismerkedés, és igazából felvetették azt az ötletet, hogy mi lenne, hogyha engem és az én stílusomat fognánk, és beledobnánk az elektróba. Nem mondom azt, hogy nem ismertem ezt a stílust, mert nincsen ember, aki nem hallott még elektrót. Ismertem, csak nem foglalkoztam még ezzel az irányzattal, de elég érdekesnek és relatíve ez elég nagy kihívásnak tűnt, ebből kifolyólag úgy döntöttem, hogy persze próbáljuk meg. És az első dalt követte a második, utána a remixet, és azóta megállás nélkül dolgozunk. Elméletileg, sőt nem is elméletileg, hanem gyakorlatilag is május végére kész lesz egy komplett műsor, amivel majd láthatnak minket fellépni. Majd hát járod az országot, felveszed a kis batyút, és akkor iszkiri. Igen, hát egy kicsit nagyobb batyú lesz, mert azért DJ, szintis, táncos lányok, én úgyhogy egy jó nagy batyú. Figyelj, akkor ne hagyd ki, hát figyelj, valami posztot azért nekem is, hogy de nem miatt, hanem a táncos lányok miatt. Bocs. Jó, ezt nem ma azt hittem, hogy szimpatikus vagyok. Hát persze, szimpatikus vagy teljes mértékben. Főleg azért, mert ugye mondtam az érces hangod miatt, az a kérdésem, tehát ugye ebbe a dalban nem nagyon hallottam én ezt az értes hangot, tehát ahogy fogalmaztam is a dal alatt, hogy teljesen más színvilágot tükrözöl, illetve készítettetek el ehhez a nótához, gondolom nem véletlenül, viszont lehet, hogy én is, meg a hallgatók is biztos örülnének neki, hogyha egy kicsit kapnánk abból, amit az adásban nyomtál. Döntheted, egyetlen egy refrént, valamilyen ilyen jó kis Király Norbicsal. Ez a nagyon rögtönzött dolog, nem az én. Nem, figyelj, annó ugye azért tényleg relatíve persze sok pozitívum, meg azért elég sok kritika is ért a hangommal kapcsolatban. Mármint azért, mert ugye sokan azt mondták, hogy erőlteted, tehát hogy gondolom igen, ez sok. Igen. Azt is hozzá kell tennem, hogy akkor azért relatíve nem igazán foglalkoztam azzal, hogy énektechnika, énektanár, meg hasonló dolgok. Az utóbbi, körülbelül egy évben viszont azért igencsak keményen rágyújttam arra, hogy tényleg bevezettem azt, hogy rendszeresen énektanár, azért otthon is rendszeres gyakorlás, meg mit tanulni, megtanulni a rendes hangképzéstől elkezdve tényleg mindegy, ilyen nagyon hülye dolgokat. Aztán igazából ez lett belőle, hogy tényleg, hogy nem használom annyira a hangszalagjaimat, mint technika nélkül, és azért tényleg itt bele lehetne menni a dolgokba. És ebből kifolyólag jött ez, hogy azért lágyabban, lájtosabban is tudom már képezni a hangokat. Ahogy hallottuk is az imént a vadonatúj szerzeményedben. De azért természetesen ez nem maradt el. Na, tehát csak nem maradtál a valós én. No, hát figyelj, és meg kell kérdeznem ezután, a szerzemény után, szeretlek, utállak. Tehát igazából valós érzelmekre alapozódik ez a szerzemény, vagy csak jól jött a refrén? A daloknak a szövegét én szoktam érni. Zárójelben ezt csak így gyorsan elmondom, hogy mindegyik dalomnak, talán nem, egyetlen egy dalom volt, aminek nem én írtam a szövegét, mert alapvetően nem értem akkor, hogy miről szól. Mindegyik szövegem valós érzelemre alapul, egy-kettő kivételével. Ez például nem a saját valós érzelmem. Ennek van egy nagyon rövid sztoria, az egyik ismerősömmel összeültünk, találkoztunk, és ugyanúgy, mint ugye, hogy szoktak ilyenkor haverok találkozni, csajokkal, mizu is, meg ilyesmi. És hát nagyjából ez a történet, ami igazából az övé, hogy van valaki, akit iszonyatosan rohadtul szeret, de hogy vissza pedig nem kap tőle semmit. Hát, és ebből kifolyólag ugye vannak ezek a plátói szerelmek, amikről igazából szól ez a dal is. Tehát plátói, be nem teljesült szerelmek. Plátói, igen. Hát, szomorú mondhatom. Nekem is volt plátói szerelem, de... Jaj, mindenkinek, mindenki játszik szerintem. Ne is kezdjük el, mert előjöhet a 100-as zsepi. Jó, tehát a lényeg az, hogy van egy új stílus, viszont, hogyha jól tudom, akkor megmarad azért a régi is. Tehát aki a régi Király Norbit szereti, az még
még hallhat téged a régi vonulatban is, a régi feltörekvésben? Hallhat. Ugye nagyon-nagyon sokan hallották azt a műsort, amivel ugye sokfele jártunk az országban. Természetesen annak is eljött az ideje, hogy fel legyen frissítve, és ez meg is történt. Nem mondom azt, hogy nem kerültek bele elektronikus alapokat tartalmazó dalok, mert kerültek, viszont nem a mostani mai korból, hogyha mondhatom így, hanem inkább az ilyen régebbi házi bulis, amikor elkezdődött ez a úgymond techno őrület. Azokból tettem inkább bele régi magyar diszkós slágereket, amikre tényleg azért otthon házi buliba, agyba, főbe törték az üveget. Tehát kihagyhatatlan. Ami kihagyhatatlan, persze. De ebből kifolyólag próbáltuk úgy fölépíteni a műsort, hogy legyen benne azért ez az irány is, de természetesen legyen benne úgymond a rock irányzatból is. Nem a keményebb fajta, hanem ami tényleg élő zenés. Úgyhogy valahogy így próbáltuk összerakni. Eddig úgy fest, hogy tetszik ez az egyveleg az embereknek, de minél többen fogják majd hallani, annál több véleményünk lesz. Az a lényeg, hogy az embereknek is tetszen, és neked is bejöjjön. Igen. Ez a legfontosabb. És az a kérdésem így hirtelenjében, hogy ezzel az új vonaladdal mikor kezded a dörgést? Tehát igazából mondjuk a turnét, fellépést, megjelenést. Most jelen pillanatban az új egyéni műsorral járom inkább az országot, mert ezekhez a dalokhoz természetesen azért feldolgozásokat is fogunk csinálni. Mégpedig abból a felindulásból, hogy azok a dalok, amikre esett a választás, mind teljesen ismert és népszerű dalok közé tartoznak, viszont olyan feldolgozások lettek belőle csinálva a Feeling Music-kal együtt, karöltve, igen, hogy lehet, hogy néhányan azt fogják mondani, úristen, ezt hogy merték bevállalni? Természetesen ebben az LDMS vonalban, de tényleg azért igencsak komoly lesz fesztiválon egy ilyen Feeling Music-os fellépés. Hát én kíváncsi leszek, én kíváncsian várom, és nem sokára egyébként, tehát most egyébként nézegettem a naptárt, ugye, hát gondolom nálad is úgy van, hogy azért megszólnak akár a családban, akár a szeretetét környezetében, hogyha húsvétra nem gondolsz. Hogy fog telni a húsvét? Tehát mit fogsz csinálni? Locsolni, mész? Most egyébként arra vagyok kíváncsi, hogy van-e valaki az életedben. Ja, kicsit máshogy fogalmaztam meg. Nem jöttem volna rá. Gondolkoztál itt, hogy segítek. Na. Igen. Az életemben most jelen pillanatban áll a telefonom, valamint a munka. Nagyjából ennyit tesz ki az én szolid kis magánéletem. Relatíve többre nem is vágynék elsősorban, másodszorban pedig szerintem nem is tudnám hova betenni. Azért azt mindenki relatíve látta, ugye, hogy az elmúlt, hát nagyjából másfél évben annyira nem igazán voltam aktív a zenei világban. Történt ugye ez az a magánéletemben, de ebből kifolyólag, hogy nincsen senki, akihez hazajárjak, úgy döntöttem, hogy az összes időt, tényleg az összeset, ami létezik, ismételten karrier, zene, fellépés, munka, meló, stúdió, úgyhogy nagyjából így néz ki a magánéletem, de azt nem, legalább te látod, hogy ebben még a telefonom is megrokkant. Hát látom, igen, tehát lehet, hogy olyan hangokat adták ki, amivel teljesen betörtek ilyen. Hát figyelj, igen. És jó, hogy mondod egyébként, hogy belenyomod magad a munkába, természetesen, tehát cakumpakli, hiszen van még egy új dal, amit ide készítettem már a zenei listánkra. Démon lettem. Erről beszélgessünk a szám után? Ahogy gondolod, hallgassuk, aztán megnézzük, hogy ki mire kíváncsi. Én is azt mondom, hogy hallgassuk meg, és ez természetesen továbbra is a 87.8 rádióért. Itt van velünk Királlyel Norbi, és ismételten egy vadonatúj szerzeményt hallhattok első kézből tőlünk, és természetesen, hogyha van kedvetek, vagy megszomjaztatok Királlyel Norbit kicsit zavarba hozni, vagy kérdezni tőled, nyugodtan megtehetitek, méghozzá a 23-as körzet 363 411-es számon, tehát várjuk továbbra is a kérdéseket, kívánságokat, és természetesen ez a rádióért. Most pedig Királlyel Norbi új száma, a Démon lettem.
Királylány, a szivárvány színét hozta egy hajnalon. Ha eldobom, mondta ő, nincs több alkalom. Angyal voltam, démon lettem, a társ, ki az úti társ. Nem kell kérned, nem kell félned, csak szállj, de le ne állj. Angyal voltam, démon lettem, a társ, ki az úti társ. Nem kell kérned, nem kell félned, csak szállj, de le ne No, és ez természetesen továbbra is a 87.8, benne pedig a Rádió Érd, és itt van még mindig velünk Király Norbi. Hát, szervusz ismételten. Hát, sziasztok! Figyelj, azért kapaszkodnom kellett emellett a dal mellett, teljesen más. Tehát nem az a lágy alap, amit itt felkonferáltam, mint az előző a Szeretlek Utálak című nótát, tehát... Mondhatom, hogy kitettél magadért mindenféleképpen, viszont ahogy mondtam neked az előbb, Alvin és Mókusok is megszólaltak a végére benne. Igen, alapvetően a Démon lettem készült el először, mint az első közös dal a Feelinggel. Aztán elkészítette a Szeretlek Utálak, annak elkészítette a Feeling ugye a remixét, majd pedig Dirty Palm úgy gondolta, hogy ezt a dalt megcsinálná és megremixelné, és ebből kifolyólag nagyon sok emberrel beszélgettünk, és ki is derült, hogy mi vagyunk az első magyar nyelvű Melbourne Bounce előadók, hogyha lehet így fogalmazni, vagyis lehet úgy mondani, mert talán én vagyok az első olyan, akinek igen. A magyar piacon végül is újítottatok végre valamit. Tehát mondhatjuk. Egyébként igen. Ez szerintem teljesen jó. Én kimondottan örülök neki. Szerintem teljesen jó, és kérdés az, hogy klippel mikor jelentkezett. Mikor láthatják, és nem csak hallhatják a hangodat. Tehát mármint nem a hangodat. Mikor láthatják a hangomat? Evidens, amikor kiműtik. Igen. Terveztünk
Szeretlekhez klippet, csak aztán elkezdtünk egy másik dalt csinálni, ami igazából mind mondani valójában, mind stílusában jobban megfogott minket, bár inkább mondani valójában. Olyan téren fogott jobban meg minket, hogy botrányosabb. Nem botrányos. Igazából maga a mondani valója. Össze is raktunk egy klip ötletet, forgatókönyvet is elkezdtünk hozzáírni. Hozzáteszem, hogy nem lövöm le a poént, hogy miért, de szereplőket nagyon nehéz találni hozzá, mert hogy lennének külső szereplőink is, és hát mindenféleképpen ha kész lesz, akkor valószínűleg arra majd kell készülni, hogy a 12 éven aluliakat így elhessegetik majd a net elől a szülők, hogy ezt nem nézheted, kisfiam, nem nézheted, megőrültél, rosszat fog számolni. Tehát akkor korhatáros klikket lesz mindenféleképpen. Jó, persze nem lesz annyira durva, de azért szeretjük, hogyha az emberek így rácsapnak a homlokukra, hogy ezek nem normálisak. Hát ezt már megszoktam. De ezt megszoktam egyébként, igen. No, hát tehát akkor a lényeg az, hogy akkor azt árulod el, hogy körülbelül mikor látod a nagy közönség klipet tőled. Igazából nem szeretnék hülyeséget mondani, mert hogyha most azt mondom, hogy egy hónap múlva, és mit tudom, egy hónap múlva fogunk csak találni olyan bevállaló szereplőket, akkor meg azt fogják mondani, hogy ezt mondtad egy hónap múlva, hol van a klip. Igen. Hamarosan, inkább azt mondom, jó? És akkor ez relatíve takar is, meg nem is takar. Egy ilyen adok-kapok válasz. Hát köszönöm szépen, hát ezzel bejebb vagyok. No, hát beszéltünk itt azért akkor sok mindenről végül is ugye a tehetségkutatós történetedről, illetve hogyan élted meg ezt a dolgot. Az egyedi karrieredről, egy kicsit a magánéletről, persze megígértem, hogy picit beszélgettünk, de rendben van, nem mondtad el, hogy kit locsolsz meg húsvétkor, csak annyi, hogy viszi, szevasz van. Nem mész, egyébként nálatok már nem divasz, tehát... Figyelj, én most tök őszinte leszek, addig, ameddig kint ott nem beszélgettünk a teraszon, hogy mit csinálsz húsvétkor. Addig szimpatikus voltam, utána már nem, tök őszintén addig nem is tudtam, hogy most lesz húsvét, mert tudtam, hogy valamikor most lesz. Most volt múlt héten. Nem, tényleg, nem tudom. Nem, 19-a, 20-a. Vasárnap 20-a, az húsvét vasárnap, aztán 21 meg azt hiszem hétfő. Meg a vasárnap utána hétfő jön. Jó, hát figyelj, én is ezzel fogom megjegyezni, tudod, tehát az a baj, hogy rajtam is számom fogják kérni, tehát ezen túl, hogy hát figyelj, te tudtad, és akkor mégis megfeledkeztél. Ez van. No, tehát a lényeg az, hogy most van 2 szuperáns dal, ez ugye akkor debütálni fog azért több rádiócsatornán is, minden bizonnyal. Ugye a turné az elindul, ugye az új stílusú. A kérdés az, hogy hol találkozhat veled legközelebb a nagy érdemű? Most szerdán leszek Budapesten, egy gimnáziumban, utána pedig szombaton leszek, nem most, hanem jövő héten, leszek Püspökladányban, és ott lesz egy jótékonysági fellépésem. Igazából ezzel indítjuk a nyári fellépés szezon, nyári turnét. Oda megyünk ilyen állatokkal kapcsolatos jótékonykodásra, és ott láthat majd engem az, aki szeretne. És akkor hallhat is, tehát gondolom, vagy csak láthat? Hát figyelj, lehet csak így fölmegyek a színpadra, inkelegette, csak és akkor lemelik. Elméletileg hallhatnak is, hogyha nem ütközve semmi. Na, hát ez tökéletes. Tehát akkor igazából akkor a karrier az megy, mozog, viszont egyetlen egy dolgot én még megígyeznék, mielőtt elengednélek téged, hogy mesélted, hogy ugye volt ez a magánéletes történet, és akkor végül is a karriered végül is 1 évig kicsit félretetted, ugye? Igen. Magyarán mondva, hogy szerinted számított az 1 év valamit, vagy kellett az 1 év a hirtelen jött végül is siker után, hogy egy kicsit kipihend magad, és feltöltve újult erővel még jobbat és még durvábbat tudja alkotni? Több szempontból is nézhetnénk a dolgot, és akkor mindegyikre teljesen mást választ kapnánk, hogy ezért jó volt, ezért nem volt jó, azért hát talán jó volt, azért mert hülyeség volt. Nyilvánvalóan ez nem egy szánt szándékos dolog volt, ez így alakult. Az, hogy miért alakult így, mert hát nem tudom. Persze feltöltődni teljesen jó volt, valamint azért is jó volt, mert arról meg tudtam bizonyosodni, hogy mennyire tud hiányozni a színpad és a közönség. Úgyhogy a más nem is, de ezt biztosan megtudtam.
Hát igen, meg az, hogy a közönség mekkora szeretetet tud adni, illetve hogy mennyit tud segíteni a pályán, pontosan nem? ezért. Hihetetlen dolog, amikor ott fönt állsz. Amikor ott fönt állsz, és azt látod, hogy kikapcsolódnak az emberek, nem gondolnak a mindennapjaikra, hogy ez történt, az történt, nem az történt, hanem az, hogy tényleg odajön, azt mondja, hogy jó, akkor erre a fél órára, egy órára elengedem magamat, kizárom a külvilágot, és csak arra figyelek, hogy tényleg zúzzak egy jót. Ezt azért onnan föntről megfizethetetlen érzés. Férfiak vagyunk igazából, most teljesen más lesz a téma. Na. Méghozzá azért, Valljuk be, nem, tessék? Most sem. Nem, hát ugye fogalmazunk, hogy nagyon sokan nem szeretik, hogy azt mondom, hogy sztár, vagy zenész, vagy énekes, de biztos, hogy történt valami jó, tehát tudja, hogy jó dolog történt a pályafutásod alatt, de melyik volt a legjobb történet? Akár csajjal, akár bármivel kapcsolatban. Vagy humoros, bármi, tehát valami, ami meg fog maradni egész életed során. Várjál, mert azért elég sok dolog történt, és... De ami a legdurvább, ami hirtelen azonnal beugrik. Azon most mondta a Király Norbi. Azt nem szeretném elmondani. Akkor mondja le más. A második az se publikus. A második? Harmadik. A második az igazából, hogyha most azokat nézzük, amik ilyen pozitív, megható valami, nem pedig az, hogy ilyen vadállatkodás. Nem, az a romantikus történet. Nem. Te hogy romantikus, adjál meg. Akkor, amikor volt a gála temetőnk Sopronban, és akkor voltunk közösen együtt még a többiekkel, és akkor énekeltem egy dalt, amit konkrétan, hát ott mennyien? Hát egy ilyen 6000 minimum volt, tehát mert teltház volt. És ott állsz fönt egyedül a színpadon, és 6000 ember konkrétan túlölt téged, és túlénekel, úgyhogy ott van körülötted több ezer wattnyi kihangosítás. Na, akkor az azért egy olyan élmény, ami nem sok embernek adatik meg. Tehát hatalmas adrenalin volt, az biztos. Az biztos. Hát figyelj, volt olyan is, hogy bokrokkal beszélgetem, de az egy teljesen más történet. Hát majd a másokivel elmondom. Oké, rendben. Hát jó, figyelj. Én nagyon szépen megköszönöm, hogy itt voltál, és a karrieredhez további sok sikert kívánok, és remélem, hogy most már azért el fogok jutni az egyik koncertedre. Most nézem egyébként, majd ides-tovább 1 órát kommunikáltunk azért. Hát gyorsan eltelt, most pedig ugye azért a hallgatókhoz is szólnék egy szót, de azért neked még egyszer megköszönöm a figyelmet. Tehát kedves hallgatóink, Király Norbit hallottátok az elmúlt 1 órában. Nagyon szépen köszönöm a meghívást, és mindenkinek minden jót, és további jó rádiózást. Na hát köszönjük szépen, és ez továbbra is a 87.8, és érkeznek a friss hírek, hiszen most ez jön. Köszönjük szépen, és érkezik a következő óra. Maradjatok addig is velünk, és természetesen kérjétek a kedvenceiteket, tehát ez továbbra is a rádióért érdemes minket hallgatni.